Sziasztok! A Fish and Trips csatornát látjátok, és a mai videóban a bázis horgásztón pecázunk. 2019-re a célom egy 15 kg feletti nagyponty megfogása volt féderbottal. Az egyik helyszín, ahol esélyt láttam erre, a bázis horgásztó. Hogy sikerül-e megfogni a hőnáhított halat, kiderül a videóból. Tartsatok velem! Hello, mit csinálsz? Halat választod. Aztán hogy? Hát tudod, ez a bázis. Ja, az igaz. Hölgyeim és uraim, március 14-ben indult a bázis. Ezzel a 8 kilós potykával köszöntöttem be. A bátyám ezen kívül még fogott egy kisebb pontyot és egy szép tokot is. Én a halfogás érdekében több trükköt is bevetettem. Partjétet is ráteszem ezt a csodálatos kis PVA csomagot. Pelletmix van benne, csúsz a csali, és egy kis fűszeres búval megbolondítottam. Lássuk! Ennek ellenére nekem ezen a napon csak termetes kárászokat sikerült a szágba terelni. A következő pecára március végén kerítettünk sort, egy gyönyörű szép tavaszi, napsütéses napon. Jöhetnek a halak. Ha erre se jön be, akkor semmire. Na, erre a véteg zölddel megpanírozott pellet mix etetőanyagot rakom rá. Ha ez bejön, akkor a többit is folyamatosan panírozgatni fogom. Egyelőre még van natúrban. És akkor ide a horgot kicsit belenyomom, és hát ez lesz a... De ha már itt járunk, akkor egy kis... Erre a gútól kicsit félek most már, mert általában a nadrágomon vagy a kabátomon köt ki dobáskor. Úgy érzem, valamit még tennem kell a fogás érdekében, úgyhogy kicsit csalok, és egy nagyon picit megnedvesítjük vele a pelletet, hát ha a többi belém megy. Hihetetlen első dobás. Mármint ebben az órában. Tenyérnyi kárát. Tigris magyarul. Hihetetlen utolsó dobás. Épp ki akartam venni, amikor egy pontnak kinéző hal elhúzta. Hát meglátjuk, hogy mi sül ki belőle. Merre megy a hal? Bele a napba. Nem kapitális példány, de egyébként jó húz. Már legalább 10-15 perce fárasztom ezt a halat, és hát még nem láttam. Itt a horocs. Le kell vonni belőle a mérlegelő súlyát, 5 kg. 3 perc múlva, hogy elhagyjuk az objektumot, mert épp kiszedtem volna a botjaimat, amikor
elhúzta egy pontyát, azt láthattátok a felvételen. Kicsit kisebb volt, mint amire számítottam, kereken 5 kg. Úgyhogy most rohanással mindent összepakoltunk, a nap lement a hátam mögött. Bázison megint nem zártam hal nélkül. Holnap is ide jövünk. Sziasztok! Jó reggelt! Húsvét hétfő. Nem nagyon bírtam magammal. Gondoltam, inkább egy tóparton legyek, mint a városba. A bázis horgásztavon vagyunk. Hétvégén itt úgy képzeljék, hogy itt verekedtek a helyekért. Ezzel mondjuk enyhe túlzás, nem verekedtek, de például pénteken azt mondta a srác, hogy idáig a tó sarkáig állt a sor, és csak 10 horgászt tudtak már beengedni. Ma pedig hála Istennek senki. Gyakorlatilag szabadon választhattunk a helyek közül. Persze a top hely a sarokba el van foglalva, de én oda úgy sem mennék, hiszen ott a kíméleti terület. Mellettünk itt egyébként, nem tudom, lehet-e hallani így a hangokat. A bokorcsövében folyamatosan mozgulódnak a halak. Szerintem a kárácok ívnak. Itt a víz alján. Él a tó. Láttam már egy-két jó halfordulást, halugrást. Így a védekezés alapján kis ponty. Első dobás. Még a másik botomat nem tudtam bedobni. Ó, leakadt. Itt a tigris magyarót nagyon szeretik a halak. Reméljük. Egy zacskó. 2-3 szpon megy majd be a kiakasztott távra. 2-3 evőkanál megy be ide magam elé. Megterítem a területet. Aztán várom a csodát. A húsvéti halakat. Egy kis Perry stick mix. Na itt aztán jöhetnek a halak. Egy pár szpombbal pedig a kiakasztott távolságra. Az etetés széle szépen behúzta. Éppen erre a botra kötöttem egy forgót, mert a másiknak egy kicsit megsérült a hegye, ahogy néztem. Nem bírom megemelni. Jó. Megjött a mai nap első hala. Ő az. Egy gyönyörű. Összegész, nézd milyen mérges. Gyönyörű 5,7 kg-s pontyocska. Engedjük vissza is. Próbálkozzunk fogni még egyet. Egy kicsit megijedtem. Meglehetősen agresszív kapásnak lehetünk szemtanúi. A mai második halacskám, ez 3 kg 60 g. Tényleg jól beküldtem.
Fél órája kezdtem egy horgot kötni, de nagyon sikerül. Azóta volt már egy rontott kapásom. Ezt most dobtam be, ezt a botot. Most viszont operatőrömnek is figyelni kell, mert ezért stresszes ilyenkor a peca, mert a kicsi most itt van bent a partértetésen, ha azt elhúzza, akkor nincs mese. Be kell szállni a játékba. Nézzétek, hogy feszíti az egész testét, iszonyat kis morcos, 3 kg-os halacska. Kis kapáson voltam egyébként, rajta is lesz a videó. És tök gyenge védekezés. Aztán mondom, hát ez kárász. Utána mondom, ez leakadt. Akkor gyorsan kitekerem. Hát átvert a hal, erre jött, és hogy gyorsan tekertem, úgy értem utol. Hát ez nem kicsi. Abba, hogy amit ott belöntök, az a lábam alatt folyik vissza. Na, megpróbálom. Ezt akarod? Másik halom a bölcsőbe. Épp azt fotóztok, amikor égtelen fék visítással lettünk figyelmesek. Elsült a partietetés. Stresszes ez a peca. Az egy 7 kilós halacska, ott van a bölcsőben. Hét kiló 30 deka, de engedem is vissza, mert a másik itt várakozik a merítőbe. Gyertek! Itt láthatjátok is a háttérben, hogy rakom vissza ezt a halat, engedem vissza a vízbe. Ez jött az előbb, egy olyan negyed órája. Úgy szépen. Úgy, most ment bele a víz. A másik halacska meg ott pihen a merítőbe. Szép nyugodtan, nézzétek csak! 4,5 kilós halacska. Ő itt a partietetésről vitte a botot, de hát azt szerintem láthattátok az imént. Visszaengedem, aztán minden bedobom a botokat, mert minden a parton van. A második botomat már nem is volt időm visszadobni. Jaj! Finoman elhúzta. Úgy látom, nekem csak csinálni kell valamit, és egyből elhúzza a hal. Nemrég volt bedobva egyébként. Most tettem fel rá a tigris magyaró kis 8-as juice pop-up kombót. Az előbb már az előtti Gino teljesen bejött az orsóig, de most azt kihúzta már gyakorlatilag a boton kívülre, úgyhogy egy kicsit szorosabbra veszem a féket, mert ennek a feles a tréfa. Annyit megerősíthetek, hogy nem tokhalról van szó. Az előbb már egy sárga testet láttam megvillanni, de amint a fényre próbálnám húzni, nagyon kitör, úgyhogy ő még nem akarja megadni magát. Lassan elkészül az erejével szerintem. És ha a horog jól tart, akkor nem sokára meríthetővé válik, úgy gondolom. Bár hát ki tudja. Ennél közelebb még nem sikerült húzni. Nagy küzdelem volt. Nem kell félni attól, hogy a másik botot elviszi, ugyanis az a parton volt. A horog a szája szélébe. Ha hiszitek, ha nem. Épp mielőtt ezt bedobtam, akkor cseréltem egy új horogra. Hát megérte. Bármilyen hihetetlen, ez a hal csak 8 kg 60 deka, pedig azt hittük, hogy bőven 10 kg fölött lesz, de nagyon erősen húzott, és szerencsére
kis dajvabotommal sikerült megfogni, úgyhogy nagyon örülök neki. 8 kilós halat ki lehet vele szedni, most már bizonyított. Azon gondolkodtam, hogy ha nem lesz kapás, akkor kiveszem és ezt is bedobom ide a partszérre, mert onnan jön a hal, és tessék. Ez a bot azért jóval merevebb, mint a másik, és azért ezt is meghajlítja. Oh. Jó, viszi a másikat. Horgászat van, kérem szépen. Double take. Gyakorlatilag épp, hogy megmerítettem azt a halat, ami ott pihen a merítőben. Amikor ismét ennek a fékjére lettem figyelmes, szépen felvette ismételten, és már átment a szomszéd elé. Úgyhogy még jó, hogy 2 merítő van nálam. Megijedt tőlem. Mondjuk a tény, hogy nem vagyok szép látvány. Főleg egy merítővel a kezembe egy hal számára. Tiszta pontyok háborúja, amikor ott hagyják a merítőt a földön. Csináljunk itt rendet, mert megint kész káosz, amit a tóparton van. Hát nézzétek! Nagyon szép húzós kapással jelentkezett, csak úgy vitte a partértetésről a botot. És hát hatalmasat küzdöttem vele a kis botommal. A következő kapásra nem kellett sokat várni. Jaj. Egyből megindult a kíméleti terület felé, de sikerült visszafordítani. És ilyenkor az szokott történni, hogy elhúzza a másikat is. Ez egy heavy feeder bot, ami most így hajlik. És a bot hajlásából lehet látni, hogy oda ott veri a hullámot. Láttad? Elviszi a kezemből. Jó Istenem! Meglódult! Életem legjobb húsvétja. Ereje az van, az biztos. Az előbb kirohant egy 5-10 méter, úgy kiszaladt, hogy azt se tudtam. Pedig láthatjátok, azért a bot terhelve van, a fék nem szólal meg, tehát ezen a fékerőn intézett olyan kirohanást. Hú! A kutyafáját, kifáradtam. Na, most nem mozog a másik, remélem nem húzz el. Azért már mindennek van teteje. Hát erre nagyon rászóltam. Double take. Azért rendesek itt a halak, na. Megvárják, még a másik a hálóba köt ki, és csak abban a pillanatban húzzák el. Ereje ennek is van. Már beszaladt kenyába. Dolgozik a kis dajvabot. Most azt hiszem megkapja magáét. Oh my god! Egy klikket ki kell az orsón engedni, mert abban a pillanatban, hogy kapott egy klikket, megy is, mint az állat. El kellett jöjjek ide a szállásom bal oldalára, mert a halam célba vette a kíméleti területet. Ez ha mindegy, az pont belefordult. Mérlegelve 13,1, ebből körülbelül 80 deka mérlegelő, 12,1, 12,2.
Szóval 12,2 kg. Nagyon nehezen adta meg magát itt a parton. Nagyon nehezen bírtam, hogy gyorsan vissza is engedem, ne szenvedjen. Ne szenvedjen szegényt. Ja. És ezt még elfelejtettem mondani, hogy valószínűleg a kis testvér ott vállalkozik a másik merítőben. Durva ez a peca. Jó van. Szia. Gyere máskor is. Az előzőt mennyire mértük? 13-1-re? 13-3. Egy kicsivel ez nagyobb. Ez akkor 12-21. Hát az másik 12-20 volt. Ezt a halat fogtam először. Ő is pontosan 12,2 kg. Mérlegelve 1-2 deka eltérés van a két hal között. És azt még hozzátenném, hogy egy szereléket is kifogtam vele, ami nagyon csúnyán nézett ki, úgyhogy lehet, hogy szegénykét most megmentettük egy kis szenvedést, hogy kivettem azt a szereléket, körülötte lefertőtlenítettem. Mehet vissza, éljen tovább. A szomszédban horgászott Reményi Zoli a Federmania csapatból. A nap folyamán többször is átmentem hozzá beszélgetni, amikor is jó tanácsokat kaptam a távdobással és különböző etetési stratégiákkal kapcsolatban. Neki is többször volt dupla kapása, amikor tudtam, átmentem segíteni. Előfordult, hogy futhattam vissza a saját botomhoz. A helyzet fokozódik. A szomszédból szaladtam vissza, a szomszéd srácnak dupla kapása volt. És húztam ki a halált, amikor nekem is kapásom lett. A nemrég bedobott, távolra bedobott botomat húzta el. Piros gyúzra. Milyen szépen. Halacska. Fárasztó és egyben élményekben gazdag horgászaton vagyunk túl. Nem tudom, gondolom látszik rajtam mindenem tiszta dzsúa. De nem azért, mert a sárban hemperegtem, hanem azért, mert annyi halat fogtam, küzdöttem a halakkal, hogy ahogy láthattátok is egyébként a videóban, hát mindenkinek ilyen horgászélményt kívánok, gyakorlatilag kettesével jöttek a halak. Hát Bálinnak meg tesónak azt üzenem, hogy sajnálhatjátok, hogy nem jöttetek, de hát majd legközelebb jövünk veletek, és akkor fogunk ugyanennyi vagy még több halat. Jó reggelt kívánok, üdvözlök mindenkit a bázistó partjáról. Ha itt a nézők követnek engem, már láthatják, hogy itt kérem szépen horgászat folyik. 6 óra 15 perccel érkeztünk ide, és hát van, akik már kifelé húzzák a halat. Én még a rotpodomat se tettem össze, tesóm meg már halat fog állítólag előlem, de ennek hamar véget vetünk. Így jó, lejjebb. Elment? Halibut pellet, halibut pellet, Robin Red pellet. Pelletes etetés lesz ma a menü. Kész a nagy mű. Ezt nézzék. Krilles, Robin Redes. Bele ne nyúljak ezután a szemembe, mert ez csíp, mint az állat. És én ezt fogom, és ide behelyezem. Alapozó etetésnek ennyi elég lesz. Hopp, itt egy nagyobb elszabadult. Őt is betett. Itt fogok horgászni, hagyom egy fél órát állni, és utána ráhelyezek egy PVA tasakos szerelést, de most nézzük meg, tesó mit csinál. Tesó fogja a halat, nem szorozik. Most már csak arra kell nagyon ügyelni, hogy a tesónféle halvesztési átok nehogy engem is utolérjen. Come on! Get in that net! Get in that net! I got him! A későn jövőknek is terembabér. Az nap első halát én fogtam. Óvatos vagyok. Húzom itt az idő. A hal húz engem, nem én az idő. Nézd meg. És honnan jöttek? Én mit csinálok? Hát a hal mit csinál? Kis vehement.
Szomszédban megy a halfárasztás, de ez engem kevésbé zavar, én a saját nagy halfogásomat készítem elő. Később akartam megvallatni a parti etetést, de Bálintnak az imént elhúzta, úgyhogy nem várok tovább. Az nagyobb, mint Bálint hitte. Mi van? Nehéz dolog ez. Na nézzük! Tehát 1087 körül. 1087, abból egy lejön, 970. 970. 1-10 a mérleg, bocsánat. Én meg azt mondtam a videóban, hogy hát olyan 5-ös, 6-os lesz. Hát általában ez szokott lenni, hogy kicsi, aztán mikor kijön, akkor kiderül, hogy nagy. Nézzétek meg Bálint videóját is, nagyon szép felvételeket készített ezekről a kapitális halakról. Kavicsbányatavon vagyunk, meg Kagylópadon. Mondtam át, hogy ott előttünk van egy kagylópad 80 méteren. Ha az megsérti, akkor az kész. Azért, mikor megcsavított, rángass be. Így elvitte! Látod, mondtam én, hogy bedobom a halba. Tudod, betettem neked oda. Hova te odaig el sem látsz, nem, hogy eldobsz. Ez a hal félig az enyém. Hát ez megy jobbra a kíméleti terület felé, ez Akkor az nagy. Ez tuti jó hal. Vagy 7-es, nem? Ez már több mint egy hetes, ez már több éves. Igen, nem csak tökéletes fárasztás. Szórakoztat is mellette. Nyolc kg 5 deka. Szép mérges. Jó van. Két elmentem, utána már nem merem tartani. Hát ugye, múltkor nekem 4 ment el. Jaj, de szép! Jaj, de szép! Megvan az elsőba! 13,71, 12 fél. Ma az első halam, amit sikerült partra hozni, egy 12,5 kg-os gyönyörű szép termogyka. Várjál, még én is lefotózom. Csak majd vigyázz, ne akasd be azt a valamit a fába. Jó, ügyes vagy kis. Rákattintasz a megosztásra, és akkor kivigyel. Jaj, de jó! Mivel horgászol, tesóm? Piros juice. Az most. Hát én kis lépésekkel haladok a mai győzelem felé. Ez egy 3 kg-os halacska, de nézzétek milyen mérges. Meg... Most mondták a segítőim, hogy 3,5 kg. Ezzel egy fél kilóval beljebb vagyok. Aha, elszakadt a halom. Juice Na, az viszont hal. Úgy de jó. Én is akarok héj. Szom. Ez még egyszer. Ez atomhal. Ez... Ne úgy tartsd már a botodat, mert megint elszakítja. Nem hallod, hogy megy a fél? Hát emeld meg akkor is a botot. De akkor lefut a domér. Amíg Bálint fárasztott, tesóm sorban fogta a halakat. Ez már vizet köpött. Remélem jól összeraktam a merítőt. Ez a második halam. A súlyát egyelőre nem tudom megmondani, mert nem mértük még meg. Szerintem olyan 4 kg körül lehet, de mindjárt megmérjük és megmondom. Hát ilyet meg. De akkor készülj fel rá, hogy ki tudjunk futni. Kész. Készen állok, tesóm. Merítsd meg. Vigyázzál! Szerintem ezt már meg tudjuk meríteni. Jó, csak akkor itt fogja szétlenni magát. Az igaz. De nézd meg, nem akar elmenni valami. Félek, hogy elharapja. Jó, gyere ide. Ide. Nem indult ez, jó van. De hogy nem, jó, rakjuk. Sajnos a kapásról lemaradtunk. Az lenne nagyszám, hogy nagyobb lenne, mint a Bálint, és fel annyi idő alatt kiszedni. Lehagyjuk 5 perc. Méltóság teljesen bólogat. De... hát nem tudom.
Meg tudom fordítani viszonylag könnyen. Jócska, a kezed úgy nagyon tűnik. Úgy el van fáradva a kezembe, azért alig tudom kitartani. Honnan van ennek ennyi ereje? De szépen ment el. Megfrissített Bálint etetését? Kicsit megkavart az Tudod alján? meddig? Ja, csak én nem szólok be érte. Tudod meddig terelgettem alatt, hogy jöjjön már át ide, aztán tegyen itt egy-két kört. Vizet köpött. 9,59. Na nekem is beélesedett a parti etetés, szerencsére. Ez a 8,5 kilós töves vette fel a kis 8 mm-es Juice pop-upot. Jót küzdöttem vele, nem annyit, mint Bálint, én egy negyed óra alatt azért kiszedtem. A kis dajva botommal egyébként, ami nagyon finom jószág, azzal nem nagyon lehet erőltetni, meg hát azért ilyen töves, azok erősek. Gyorsan visszaengedem, mert hallhattok némi orsóberregést. Ha egy kicsit elfordítja Ricsi a kamerát, akkor láthatjuk, hogy tesóm itt fáraszt mögöttem. Itt vagyok! Neki is elhúzta a parti etetését, úgyhogy nem is nagyon cifrázom. Oda megyek vele, beengedem, és akkor segítek tesókám. Gyertek! Gyönyörű szép, hát itt-ott van sérülés a pikkein, de attól én még szeretem. Kereken 5 kg. Bátyám és Bálint ismét dupla fárasztást mutatott be, így rám megint a merítés feladata maradt. Én elfáradtam, de csak megérte eljönni ma. 11,5 kg ez a hal is. Hölgyek, urak! Ez a kilépő halam, gyönyörűséges, hibátlan. Nincs egy hibás pikkelye. Gyorsan kijött. Nem tartott egy óráig, és szép nagy. Egy apró tüske. Az egy óráig fárasztó kollégáknak. No vannak. Én megdolgoztam érte legalább. Ismételten jót nyomtunk a bázison, pontosan így ültünk fel. Bálint a bal oldalon, rendezői jobb, tesóm itt a jobb oldalon, rendezői bal, vagy nem tudom én mi, én középen. Ez meg is látszott az eredmény, a srácok a két szélen fogták a magos etetéssel a halat. Én pedig ma egy kicsit, mit csináltam? Teszteltem, ilyen pelletes etetést csináltam, hát az nem annyira jött be. Így utólag belegondolva lehet, hogy nem, jött balról a hal, Bálint megfogta, jött jobbról a hal, tesóm megfogta, én meg ott álltam, mint f***alagziban. Mennyi halat fogtál? Én 2 10 pluszost, meg 4 darab 9-es átlagú. Te mit fogtál? Hát nekem, ami nagy szám volt ma, én 2 10 pluszosat fogtam, nem, 3 10 pluszosat fogtam. Fogtam egy 12,5 kilós pontyot, utána fogtam egy 10,5 kilós amúrt, és itt a végén megfogtam a kilépő halat, ami 11,6 kg volt, úgyhogy a végén Bálint vitte el a nagy trófeát. 11,6 volt. Hát most miért? Nekem azt hazudták, hogy 14-es. A mérleg azt mutatta. Annyi, hogy tesóm elfelejtett elengedni az alját. Kíváncsi voltam, hogy fogsz rá reagálni, és gondoltuk, úgy. hogy a végén azért a Ezért szóltam, hogy nem menjünk. kamerába bemondjuk, úgyhogy gratulálok, a nap legnagyobb halát te fogtad. Ügyes voltál, úgyhogy legközelebb már a pontyok háborújába beszállhat hozzá, megvan a 10 pluszos belépő. Félnek tőlem. Nem véletlenül. Főleg ráül a helyemre, amit hónapok óta eltetek. Ja. Azt hittem, Hozzátenném, hogy te meg az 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 én helyem. Na jó van, a lényeg az, hogy összesen Sokat fog. Sokat, szerintem 30. Én is fogtam azért 2,8,5 kilós halat, az volt meg egy két ilyen kis, 3-4 kilós pontyot, tehát én ilyen azt hiszem 4 ponttyal zártam. A reggeli az még úgy bentről jött, de utána csak a parközeli. Ahogy szokott. Igen. Viszont a parközeli az most nekem nagyon ment, hála Isten. a bázis. A bőzisség. És gyerekek, magos, úgy tűnik magos etetés. Lehet bele pelletet rakni, de Csak a pelletet. mag legyen benne. Hát vagy ne középre ügyetek. Nem múltkor én, múltkor én ütök középen, és nekem volt a legszorabb. Ugye?
Szerintem az, hogy itt mennek végig a törésen, és a középpontban nem biztos, hogy elér a hal. Igen, mert ugye két irányból jönnek, és akkor azt a kettőt megtalálják, a középsőre már nem mennek rá. De majd bizony. De te ilyenkor szerintem bentről tudnál fogni a legjobban őket, de hát ma ez nem. Hogy jöttek bentről te? Csak úgy jöttek? Szevasztok, legközelebb találkozunk. A tavasz folyamán nem sikerült a hőn áhított 15 kg feletti pontyot megfogni. A nagy halak üldözésével azonban nem álltam le, a nyáron tovább folytatódtak a kalandok. A Reményi Zolival folytatott beszélgetés nagyon hasznos volt, kezdett bennem körvonalazódni egy új taktika. De ez már a következő részek története.